akkor említettem azt az erdélyi magyar írót, Tamási Áront, aki az Ábel rengetegben című regényében írja azt, hogy azért vagyunk a világon, hogy valahol otthon legyünk benne. És akkor ezzel a tamási idézettel indítottam az igehirdetést, a prédikációt, és akkor gondoltam arra, hogy egy egész igehirdetési sorozatot lehetne erről az igerészről és arról a témáról, hogy mit is jelent számunkra idegenben otthon lenni, illetve otthon lenni az idegenben, az idegenségben. És úgy gondolom, hogy ez a mondat sokunkat eltalál, mármint, hogy azért vagyunk ezen a világon, hogy valahol otthon legyünk benne, és nem csak erdélyeket, hanem mindannyiunkat, akik itt vagyunk most ezen az Isten tiszteleten, illetve hogy az anyaországon kívül élünk, és Kárpát-medencén kívül élünk, és akkor ilyenkor semmi értelmét nem látom annak, mint mondjuk most egy helyet említsek, hogy a müncheni gyülekezetben volt úgymond nagy szokás, hogy ilyen kávézás alkalmával jó, hogy volt egy bemutatkozási kör, hogy ki honnan érkezett, de akkor úgy egyesek szerették kategorizálni a résztvevőket, hogy ki az anyaország és ki a határon túli, ki a nagyobb magyar és ki a kevésbé magyar. És bizony volt olyan istentiszteletünk, hogy tényleg a történelmi Magyarország szinte minden szegletéből volt, míg Horvátországból is volt magyar református gyülekezetből presbiter, aki Münchenben dolgozott egy idősek otthonában, mint betegápoló. És akkor azt mondtam, hogy ez nézőpont kérdése, hogy most itt Münchenben ki az anyaországi és ki a határon túli. Mert itt most mind úgymond a történelmi Magyarország határán kívül vagyunk, akár valaki Budapestről jött, akár Kolozsvárról, vagy Szabadkáról, vagy Nagydobronyból. Történelmi Magyarország határán kívül vagyunk, tehát itt mi most mind határon túli magyarok vagyunk. És akkor én ezzel a témát lezártam, és én arra próbáltam irányítani és buzdítani a jelenlevőket, hogy gondolkozzanak úgy, hogy most függetlenül attól, hogy milyen körülmények között, vagy honnan érkezett ide ebbe a városba, azaz Münchenbe, hogy addig még ő ott van, mennyire tud tevékenyen részt venni annak a közösségnek az életében. Mit tud ő hozzátenni annak a gyülekezetnek, annak a közösségnek az életéhez. Legyen az már a jelenléte az Isten tisztelet látogatásával, de legyen egy rendezvény szervezésén, hogyha tud valamivel segíteni. Ha éppenséggel egy adakozással hozzá tud járulni. Ha úgy érzi, hogy barátait, ismerőseit elhozza, meghívja az Isten tiszteletre. Ha gyerekei vannak, akkor eljön a gyerekekkel az Isten tiszteletre, vagy részt vesz, vagy segít a gyerek Isten tisztelet megszervezésébe. És te, Barbara, emlékszel még, hogy ez Hannoverben hogy működött a Hannoveri Magyar Iskolával közösen és a gyülekezettel közösen. Mert mindannyiunknak ott van az az érzés, hogy az otthont odahagyta különböző körülmények és kényszerítő hatások miatt, és valahogy keressük annak az elveszett vagy odahagyott otthonunknak egy darabkáját, egy ízét, illatát, és próbáljuk itt megteremteni. És mégis, amikor talán sikerül berendezkednünk, úgy gondoljuk, hogy már egy kényelmesebb életet élünk, vagy talán valamilyen formában otthont teremtettünk azon a helyen, ahol éppenséggel vagyunk, akkor
rádöbbenünk, hogy mégis egy olyan jövő előtt állunk, vagy olyan törékeny a jelenünk, hogy nem tudjuk pontosan, hogy mikor jön el az az idő, hogy talán innen is tovább kell mozdulnunk. És akkor ez az érzés lehet nagyon frusztráló, csüggesztő, főként, hogyha olvassuk ezt az igeverset, hogy nincs itt maradandó városunk, hanem a jövendőt keressük, hogy ez kilakíthat bennünk egy olyan érzést, még hívő emberekben is, hogy azt mondjuk, hogy hát nincs értelme sokat tennem itt, mert ki tudja, hogy mikor kell mozdulnom. Ki tudja, hogy a munkahelyem révén mikor kell otthagyjak egy várost, egy gyülekezetet, egy közösséget, egy munkahelyet, vagy akár családot. És nem is annyira otthonnak, vagy otthonosnak tűnik ez az élet, hanem sokkal inkább egy vándor-életnek, egy vándorlásnak. Na most akik úton vannak, akik vándorolnak, azoknak vannak állandó kérdéseik, illetve feltevődik bennünk a kérdés, hogy honnan akarunk eljutni hova. Kivel vagyok ezen az úton, illetve hogy miért kell én elinduljak azon a bizonyos úton, és hova akarok megérkezni. Kivel vagyok ezen az úton, hova és kihez akarok megérkezni. Úgy gondolom, hogy ez az úton levőknek az állandó kérdése, és ez az ige beszél, illetve foglalkozik ezekkel a kérdésekkel, és megpróbál egyfajta választ adni ezekre a kérdésekre, illetve hogy hogyan éljünk egy tevékeny, cselekvő életet itt ebben a földi életünkben, úgy, hogy értékesnek érezzük az életünket, hogy érdemes kertet dolgozni, érdemes süteményt készíteni, igenis érdemes eljönni egy istentiszteleti közösségben, érdemes egy közösségi szempontból gondolkodni, és ne csak a saját magam kényelmére és otthonára gondoljak. És mégis amikor rádöbbenek, hogy ez mennyire múlandó, hogy egyik nap van, másik nap pedig lehet, hogy teljesen szétfoszlik minden, mégis értelmes ez az élet, értéke van, célja van, hogyha a jövendőt keressük. Nincs itt maradandó városunk, hanem a jövendőt keressük, és úgy gondolom, hogy ez egy olyan mondat, amivel szeretnénk vitatkozni. Szeretnénk jobban megérteni, hogy mire is gondol itt az apostol. Nincs itt maradandó városunk, hanem a jövendőt keressük. És eszembe jut Jeremiás prófétának is az igéje a 27. részből, ez a müncheni magyar nyelvű református gyülekezetnek volt, vagy úgy tudom, hogy még mindig ez a vezér igéje, hogy keressétek a város jólétét, vagy dolgozzatok a város jólétén, mert a város jóléte a ti jóléteteket is jelenti. És mikor mondja ezt Jeremiás próféta a zsidó népnek? Amikor itt a babiloni fogságban vannak. És a babiloni fogságban, amikor tehát elhurcolnak, tehát erőszakkal a szülőhelyedről, kényszerítve vagy rá, és ott felépíts egy új életet, otthont teremts, munkálkodjatok a város jólétén, mert a város jóléte a ti jóléteteket is jelenti. Ezáltal megértették és cselekedték azt, hogy végtelenségig lehet panaszkodni, siratni az óhazát, Jeruzsálem városát, siratni a történelmi Magyarországot, hogy volt egyszer.
De túl tudunk-e tekinteni ezen a siránkozáson és panaszkodáson, hogy különböző okok miatt ott kellett hagyjam a szülőföldemet, és ott, ahol vagyok, és addig, amíg ott vagyok, tudok-e cselekvően részt venni egy kisebb, nagyobb közösségbe, egy baráti társaságban, egy munkahelyen, nem beszélve a családi körről, vagy egy gyülekezeti közösségben. Úgy gondolom, hogy még emlékeztek ti is arra, hogy az otthon fogalma még jó pár évvel ezelőtt még teljesen más jelentésű volt, illetve sokkal tisztább jelentése volt annak a szónak, annak a fogalomnak, hogy otthon, mint manapság. Mert az otthon egyfajta érzést jelentett, egyfajta közeget, amelyben kiismerte az ember magát, otthonosan mozgott ebben a közegben, egy családban, egy falusi, vagy akár egy városi közösségben, egy gyülekezetben. Bizonyára ismerős még számotokra, hogy voltak olyan generációk, hogy talán abban a közösségben, abban az otthonban, abban a házban élték le az életüket, amelyekben világra jöttek, hogy az otthonban mennyire kiszámítható volt az élet, és mennyire tudtak előre tervezni, hogy az otthon és a haza fogalma mennyire szorosan összetartozott, hogy az, ami a hazára tartozott, az az otthonra is tartozott. És ezek a kérdések nem voltak, különbséget tettek, de nem volt annyira szétválasztható, mint akinek talán se Istene, se hazája, se otthona szokták mondani. És ugye akkor látjuk a kontrasztot, hogy mennyire megváltozott a világunk. Hogy most már mi itt, akik itt vagyunk, már rég nem abban a közegben és nem abban az otthonban éljük az életünket, mint ahol megszülettünk, felnőttünk, éltünk egy bizonyos ideig. Hogy mennyire megtanultunk, vagy rákényszerültünk úgymond mobilisnak lenni, és ezt a családosok tudják legjobban, hogy milyen nehéz otthont teremteni idegenben, és hogy másoknak az otthona nem biztos, hogy mindig nyitott, befogadnak, hogy mennyire nehéz szülőként a munkahelyen, gyereknek az óvodába, az iskolába úgymond otthonosan mozogni, barátokat, ismerősöket találni, és másoknak az otthona nem mindig nyitott, otthont teremteni és otthont másokkal megosztani mennyire nem egyszerű és nem könnyű feladatok. És akkor nem beszélve arról, hogy az otthonnak vagy a biztonságérzetet mennyire megszünteti manapság, vagy most mondjam azt, hogy már évek óta való ez van, hogy ha bekapcsolom a televíziót, vagy az interneten a híreket olvasom heteken és hónapokon át, hogy az embernek az az érzése, a természeti katasztrófák és a háborúk láttán, hogy pillanatok alatt tönkre mennek otthonok, és akkor nincs más választások a puszta életüket menteni, hogy fogják a vándorbotot és amiük van, és akkor elindulnak, vándorolnak egy biztonságosabb jövő reményébe, országokon vagy akár kontinenseken keresztül. Idegenben otthon, otthon idegenben lenni. Ez egy olyan bizonytalan állapot, vagy nem csak annak tűnik, hanem ez mindannyiunknak a tapasztalata, és szeretnénk kezdeni vele valamit, illetve megérteni az igéből,
hogy van-e, Isten igéje mutat-e, ad-e olyan maradandó értéket, amit magammal tudok vinni, amely állandó, és amely nem változik még akkor is, hogyha minden körülöttem magammal együtt változik. Folyamatosan. Emberek változnak, baráti közösség tűnnek el, de olyan értelemben, hogy nem hunynak el, hanem iskola, továbbképzés, tanulás révít, tehát hogy ki cserélődik a baráti közösség. Hát személyesen Barbara, te tudod, hogy Észak-Németországban, tehát ráadásul nem is csak Hannoverben, hanem 6 közösségben voltam lelkész, akkor 8 év után. Bajorország, Münchenbe 3-4 helyen, most pedig lassanként 3 év akkor itt Közép-Németországban, és itt is 3-4 gyülekezetben, közösségben úgy több-kevesebb rendszerességgel mozgok, és akkor feltevődik bennem is a kérdés, még akkor is, hogyha lelkészekként tudjuk, hogy senki se próféta a saját maga hazájába, és hogy késznek kell lennünk, úgymond erre a vándorlér életre, hogy most nem az, hogy váltogatjuk a gyülekezeteket, hanem az, hogy eljön az idő, amikor igenis az Úristen úgy hozza, hogy váltani kell, tovább kell lépni olyan helyről, vagy helyekről, ahol, hát igen, mondjam azt, hogy felépítettem, vagy kiépítettem egy baráti, ismeretségi kapcsolatot gyülekezeten belül, gyülekezeten kívül, ahol már otthonosan éreztem magamat mondjuk Hannoverbe, vagy tényleg mondom nehéz szívvel jöttem el. Mindjárt már könnyebben, de az se volt épp egyszerű. És akkor mi az, ami maradandó értéket képvisel? És akkor elgondolkoztam én személyesen is, hogy jelent ez számomra valami orientációs pontot, iránytűt, vagy csak prédikálok róla, hogy nincs itt maradandó városunk, hanem a jövendőt keressük, és hogy Isten igéje örök és változtathatatlan. Igen, én így hiszem. De mégis én sem vagyok ettől az élménytől megkímélve. Illetve remélem, hogy úgy érzitek, hogy ezen a téren volt, meg van megtapasztalásom, és ezt szeretném veletek megosztani, illetve hogy ti hogyan élitek meg különböző városok közötti közlekedést, itthon, otthon, idegenbe otthon lenni, mennyire vagyok kész, ha éppenséggel mozdulnom kell, mi az, amit tovább viszek tapasztalatot, mi az, amit úgy gondolom, hogy érdemes talán itt hagyni, mi az, amitől fájó szívvel búcsúzom el, stb. Azt olvastuk még itt a 12. versben, hogy annak okáért Jézus is, hogy megszentelje az ő tulajdonvére által a népet, a kapun kívül szenvedett. A kapun kívül az elhagyatottságnak, a kintvalóságnak a helyén és a közegébe, és nem a biztonságos város falakon kívül. És itt nézhetünk egy ószövetségi képet is, hogy Izrael nép a pusztai vándorlás során, amikor még nem volt temploma, a pusztai sátorban volt úgymond az istentiszteleti hely. Egy sátor volt az istentiszteleti helynek felállítva, és az, aki úgymond Istennel találkozni akart, illetve a bűneiért engesztelő áldozatot akart bemutatni, akkor mindig
A táboron kívül kellett menjen a gyülekezet sátorához, és ott engesztelő áldozatot bemutasson. És így értjük meg ezt a képet, ezt a párhuzamot, hogy maga Jézus Krisztus is a táboron kívül, a város falon kívül tisztította meg a vérével az ő népét. És akkor, amikor azt olvasod, hogy Isten újszövetségi népének ki kell mennie a táboron kívül, akkor ezen az engesztelés, a megbékélés, a megtisztulásnak a helyét érti az új szövetség, a zsidókhoz írott levél. És milyen érdekes, hogy itt a benti, otthonos állapot a városfalon belül, ahol úgy gondoljuk, hogy már otthonra találtunk, berendezkedtünk, valamennyire teremtettünk egy kényelmet magunknak, hogy ez mégis lehet az ige szerint a bűnnek az állapota, az Isten nélküliségnek az állapota. És a kinti hely, amely keménynek, kietlennek, pusztának tűnik, mégis ott lehet az Isten áldásával találkozni. Az Isten megtisztító erejével, az Isten vezetésével. Mert lehetséges, hogy akkor, amikor már ha kinkeservesen is meg kellett küzdjünk azért az otthonért, azért a munkahelyért, azért a státuszért. Lehet, hogy mégis megfeledkezünk Istenről, és akkor, amikor úgymond a pusztába von bennünket, amikor nehézségek között vagyunk. Lehet, hogy tisztában értjük az Úristen hangját. Világosabban látjuk az ő vezetését, hogy hova akar vezetni bennünket, vagy sokkal jobban bízunk benne, akkor is, amikor nem látjuk a következő lépést. Akkor, amikor lehet, hogy olyan bizonytalanságba élek, hogy este, amikor lehajtom a fejemet, még nem tudom, hogy mit fog hozni a holnapi nap. Akkor megszűnik szinte minden kiszámíthatóság. És itt úgy gondolom, hogy az ige ez alapján igen, kétfajta életformáról, kétfajta erkölcsiségről beszél. És az igének egy nagyon egyszerű üzenete felszólít bennünket, hogy igen, jöjjünk ki egy olyan otthonosnak érzett világból, amely lehet, hogy a bűnnek a világa, az Isten igéjétől, az Isten személyétől távol levő világ. És igen, ki kell jöjjünk az engedetlenségünknek, a panaszkodásunknak a bűnéből. Ki kell jönnünk a sokszor annyira elanyagiosodott gondolkodásunknak a világából. Ki kell jönnünk az egyéni érvényesülésnek a sokszor erkölcstelen útjából, hogy lehet, hogy könyökölve, másokon átgázolva, áttiporva jutottam el egy bizonyos szintre, egy bizonyos anyagi szintre, amely otthonosnak tűnik. És mindezeket a példákat azért hoztam fel, hogy gondolatokat indítsak el bennetek, és hogy a magunk életére lebontva lássuk meg azt, hogy honnan kell kivonulnunk. Milyen lelki állapotból, és most nem konkrétan helyről van szó, milyen lelki állapotból kell kivonulnunk és megszabadulnunk. Jézus Krisztust kivitték, és ő a kapukon kívül szenvedett, és az a hely, ahova Jézus kiment, az nem csak az engesztelésnek, hanem a szenvedésnek a hely is volt. És így egészen világos, hogy ez az ige rész, illetve ennek a levélnek a címzettjei, a zsidókhoz írott levélnek a címzettjei, azok az első keresztjének voltak, akiket igenis üldöztek a hitükért, akiket fizikálisan
semmisítettek nagyon sokszor, és egy olyan utat kellett vállalniuk, amelyen előttük ment a hitnek a fejedelme, Jézus Krisztus, és mutatta számukra az utat. Előttük ment a hitnek a fejedelme, Jézus Krisztus, aki vállalta értük a gyalázatot, és vállalta a városfalon kívül a szenvedést, a kereszthalált, az engesztelésnek az áldozatát. És ha most a reformáció korára gondolunk, vagy a református hívő keresztényeknek az elődeire, a hugenottákra, akiket a hitükért üldöztek és menekülniük kellett Franciaországban, és itt Németországban nagyon több választó fejedelemségben felvették a francia hugenottákat. A leírások alapján ők is nagyon sokszor, ők voltak aztán mobilisak, mert ilyen hordozható szószékük is volt, templomi épületről nem is lehetett álmodni, hanem kapualjakba, vagy erdők szélén, vagy éppenséggel erdőkbe is tartottak istentiszteleteket, mert nem tudták pontosan, hogy mikor fognak esetleg rajtuk ütni és menekülni kell, vagy éppenséggel még nem tudtak otthont teremteni, de mégis volt egy lelki közösségük, egy lelki otthonuk. Mégpedig az ige hirdetés, az ige által, a Szentlélek által, a gyülekezeti közösség által. Németországban vannak még olyan francia hugenotta eredetű gyülekezetek, akik évente egyszer vagy kétszer, vagy főként így nyári időszakban kint úgymond open air Isten tiszteleteket tartanak, vagy pedig erdőkben emlékezvén a hitbeli őseikre, előjáróikra, akik annak idején hogyan tartottak Isten tiszteletet. Templomi épület nélkül. És hogy milyen megtartó erő volt ez számukra, és ez engem mindig elgondolkoztat. Német gyülekezetben, meg itt Halléba és Magdeburgba is, hogy gyönyörű templomaink, gyülekezeti házunk van, békében és nyugalomban, mint ahogy beszéltél erről, Barbara, hogy az izraeli zsidó barátaid mennyire tudják értékelni, vagy nekik van összehasonlítási alapuk, hogy ők miben éltek, vagy élnek honfitársaik, és hogy összehasonlítva mi, vagy összehasonlíthatatlanul mennyire békességbe, nyugalomba, otthonosan, kényelmesen élünk. És nem beszélve Szerbiáról, vagy Jugoszláviáról, hogy ott mik mentek végbe, vagy Romániába, Erdélybe, még akkor is, ha gyerekként, vagy fiatalként, tinédzserként, hála Istennek, hogy olyan sokat nem kellett átéljek ebből, de ugye a szele megcsapott ennek az időszaknak, vagy úgymond a háborúnak, vagy az otthon elvesztésének a jelentősége. 98-99 a második jugoszláv háború időszakán is, hogy lesz-e besorozás, vagy nem lesz besorozás. Évfolyamtársam, most ez a 25 éves évfolyam találkozunk, nem felejtem, hogy egy héttel hamarabb visszajött Szerbiába, Feketicsről a húsvéti szünetéről, mert valahogy érezte, hogy lesz valami mozgolódás, vagy stb. Az öcsét be is sorozták. De hál' Istennek nem került sor fegyveres konfliktusra. Viszont ha ő még egy hetet marad, akkor ő is oda marad. Mert csak azt fontolgattuk, hogy akkor én most minek számít? Dezertőrnek, katonaszökevénynek, vagy tovább is diáknak, stb. Tehát hál' Istennek, hogy nem lett fegyveres konfliktus Szerbia és Románia között, mert mondjuk akkor lett volna gond. Tehát
a szerb állampolgárságával, de hál' Istennek, hogy mind a mai napig mondjuk Szerbia és Románia közt elég jó a diplomáciai és a politikai kapcsolatok. Hát igen, akik Krisztus követésére indulunk el és szántuk el magunkat, számolnunk kell azzal, hogy úgymond a társadalom peremére kerülünk, hogy nem értenek meg bennünket mindenütt, vagy furán néznek ránk, hogy miért fontos nekünk a gyülekezet, meg maga Isten, meg az egész egyház, amit képvisel. Lehet, hogy gúnyos megjegyzéseket is tesznek ránk. És mint egyénenként, de mint gyülekezeti közösségként is vállaljuk-e a Krisztus követésével járó, hát akár szenvedést is, viszont én úgy gondolom, hogy nem lehet összehasonlítani azoknak a keresztény közösségeknek a szenvedésével és megpróbáltatásával, ami megpróbáltatásunkat, amiket esetleg átélünk, vagy megtapasztalunk. Mert még azért hála Istennek, hogy világi bíróság előtt nem kell feleljünk a hitünkért, vagy nincs kivégzés, hogyha rajta kapnak, hogy Bibliát olvasol, mint ahogy ez bizonyos országokban világszerte megtörténik. És mégis valahogy onnan érzem, hogy azokból a közösségekből a hitnek a legnagyobb erejét. Tehát én ezt itt Németországban is tapasztaltam, amikor voltak ezek a nemzetközi interkulturál istentiszteletek, és hát már itt éltek Németországban, kínai, vietnámi, Afrika különböző országából keresztény gyülekezeti tagok és lelkészek, hogy is tudjam kifejezni, hogy milyen erő, békesség, megnyugvás, bizonyosság és biztonság áradt az életükből, a magatartásokból. Ők átélték azt, hogy szinte semmiük nem volt, már a puszta életük is veszélybe került, és hogy hogyan tudtak ezt az Úristen kezébe tenni, hogy akármi történik velem, onnan sem egy terrorista, sem egy kommunista, ateista hatalom az Úristen kezéből nem tudja kiragadni az én megváltott, Krisztusban megváltott életemet. És ezt vitték magukkal tovább. És a számomra mai napig is, tehát igen, megdöbbentő, elgondolkodtat, hogy én hasonló helyzetben hogyan viselkednék. Mit mernék bevállalni, úgymond, az Úr Jézusért. Tovább, hát nincs itt maradandó városunk, hanem a jövendőt keressük, és akkor tegyük fel a kérdés, hogy tényleg az egyház, a mindenkori gyülekezet az a mennyei haza felé vándorol, szoktuk mondani, hogy mennyország felé vándorolunk, hogy Isten országába akarunk eljutni. És igen, így van, hogy hitünk szerint a mindenkori keresztény gyülekezet az Isten országa felé, a menny felé vándorol. De nem felejthetjük el ezen az úton ezt az aktív, tevékeny cselekvést az imádkozásban, az adakozásban, mint ahogy itt a 16. versben olvasjuk, a jótékonyságról, az adakozásról el nem feledkezzetek. És remélem, hogy nem úgy értitek ezt az ige verset, amikor olvasom, hogy a lelkész, a pap megint pénzt akar kicsikarni a zsebünkből, hogy az adakozásra aztán meg ne feledkezzetek,
hanem most mondjam azt, hogy igenis fontos az ige, a legfontosabb, de mégsem csak a szép szavak, vagy az értékes igei gondolatok legyenek egy Isten tiszteleten ott, hanem hogyha valakinek egy darab kenyére, egy ruhára, megsegítésre van szüksége, akkor azt adjuk meg a lehetőségünk szerint. És erre hív fel bennünket az ige, hogy ugye mit lehet pénzen megvenni? Hát sok mindent meg lehet venni pénzen, és sok mindennek a megvásárlásához, vagy esetleg az előteremtéséhez szükségünk van pénzre, azaz adakozásra, bár ugye ez nem csak pénzt jelenthet, mert ugye volt és meg van is, hogy tehát terményben adakoznak az emberek, vagy munkaerőben, gyülekezeti közösségekben. És hadd említsem meg nektek, mert ez számomra egy olyan élmény volt Tanzániában, amikor 2 évvel ezelőtt a partner testvérgyülekezeteinket meglátogattuk, és az egyik nap házi istentiszteletek voltak kint a faluba, és vagy 5-6 ilyen házi csoport, házi istentisztelet volt, ahova kísérettel akkor kimentünk, és akkor ugyanúgy ott vagy egy helyi körzet tért felelő presbiter asszony, tehát ezt mondja, mindenütt hölgyek, asszonyok tartották az ige magyarázatot, és nem a férfiak. A férfi lelkész volt a főlelkész, illetve a férfiak kint voltak a határon, dolgoztak, de volt, amikor, tehát úgy alakult például a mi házi istentiszteletünkre, ami egy udvaron volt, kint padokon, lócákon, meg ilyen fa rönkökön ültünk, hogy az illető férfi végzett valamilyen munkájával kint a határon, és akkor úgy az istentisztelet, az ige magyarázat kellő közepén egy ilyen mácsetével úgy jött és leült, gondoltak, hogy ez most nem valamilyen terrorista még éppenséggel ide pottyant. És akkor megvolt az ige magyarázat, imádság, és akkor jött az adakozás. És akkor ott elsősorban nem pénzt adományoztak, mert abból volt a legkevesebb, hanem akkor egy füzér banán, passzúj, bab, krumpli, rizs, kukorica, amit akkor úgymond steigeroltak, tehát hogy lehetett úgymond nem is hogy cserélni, hanem akkor, hogy pénzzel kiváltottad, vagy megváltottad úgymond, hogy akkor te még többet adtál érte, de azt a füzérbanát, vagy azt a kiló krumplit nem te kaptad meg, hanem az ott maradt bent a közösbe. És akkor ezt vezették egy füzetbe, hogy milyen adomány jött be azon a házi istentiszteleten, és akkor azokból támogatták, tehát a gyülekezetben rászorulókat, a betegeket, vagy akik nehéz helyzetben voltak. Megéreztem valamit abból az őskeresztény közösségből, amiről beszél az Új Szövetség, az apostolok cselekedete, hogy mindenük közös vala volt valamikor. Egy olyan testvéri közösség, ahol tényleg így meg tudták osztani egymással, ami ők volt, és segítettek egymásnak. És azt is lehetett látni, hogy még mielőtt templomuk lett annak a falu közösségnek, és most bővíteni kell, mert már nem férnek el az Isten tiszteleti helyen, a templomukban, amit ugyanúgy a mi támogatásunkkal építettek, meg tettek hozzá, mert ott tényleg, hogy minden saját maguk állítanak elő, és tényleg azt, amit nem tudnak előállítani, azt vásárolják meg pénzen. De ott elég ez az építkezési anyag téglának az égetésétől, tehát azt láttuk, hogy csinálják a fagitermelés, gerendák, lécek, ezeket a horgonzott lemez tetőket kell megvásárolják, meg még
más építő anyagokat. Keresztény közösség. A mennyei hazafelé vándorolunk, a jövendőt keressük? Igen, de itt közben nem feledkezhetünk meg arról, hogy a gyülekezet, a keresztény egyház egy bűnnel megterhelt, küzdő egyház. Aztán nem beszélve arról, hogy egyházon belül már évtizedek óta legalábbis a evangélikus vagy protestáns egyházon belül vannak ezek a Zukunftspapier, hogy fog kinézni az egyházunk 20, 30, 40 vagy 50 év múlva, hogy milyen perspektívák vannak, hogy min kellene változtatni, mire kellene odafigyelni, és akkor itt hangsúlyt fektetnek a teológus, illetve a lelkész oktatásra, továbbképzésre. Akkor mit is jelent az, hogy egyház és modernitás, a médiának, a social médiának a használata, stb. És én gondolom, mind hasznos gondolatok ezek, de most én próbálnék olyan egyszerűen fogalmazni, amelyre csak lehet az ige alapján, hogy annak az egyháznak van jövője, a meglátásom szerint, amely a tagjaiban és a lelkipásztoraiban képes szakítani naponta a bűneivel. És tényleg nem retten meg semmiféle jövőbeli megpróbáltatástól, vagy szenvedéstől, és ezt a krisztusi életet formálja a gyülekezeti közösségbe. Én így látom az egyháznak, egy gyülekezeti közösségnek a megújulását, az elindulását, a fejlődését, a gyarapodását. És hogyha ezt szem elől tévesztjük, akkor lehetnek nekünk csili-vili struktúráink, templomaink, gyülekezeti házunk, hogyha valahogy nem tudjuk tartalommal megtölteni. És most nem az, hogy mi annyira okosok, vagy ügyesek és intelligensek vagyunk, hogy mi aztán meg tudjuk tölteni tartalommal, csak hát nem magamat akarom dicsérni, vagy másokat kritizálni, de sokszor megdöbbentő számomra, hogy mintha nem is ugyanazon a teológián tanultunk volna, hogy mennyi minden elhangzik a szószékeken, úgymond keresztény igehirdetés révén, vagy mennyi mindenre fel tudják használni, vagy különbözőképpen értelmezni, hogy mi is a Krisztus teste, az egyház, a gyülekezeti közösség. Hogy az már mindenné kezd válni, politikai platformá, kulturális közösségé, múzeummá, ami látogatható, vagy színházzá, vagy megszűnik teljesen a közösség, és már a templom épületeket eladják, és hát legjobb esetben esetleg egy más fajta keresztény közösség veszi át. De hallottam már olyanról is, hogy igen, muszlimok alakítottak át templomot, keresztény templomot, vagy vendéglőkké, szórakozó helyekké alakulnak át, vagy alakítják át a templomi épületeket. Nos, akik vállalják azt, hogy ezt a keresett jövendőt Isten országában megtalálják, és hogy a mennyei Jeruzsálem felé haladnak, azok biztosak lehetnek abban, hogy azért vannak, és azért vagyunk itt ebben a világban, most a Tamási Áron parafrazáljam, hogy már Krisztusban otthon legyünk benne. Azért vagyunk e világon, hogy valahol otthon legyünk benne, mondja Tamási Áron. Én meg az ige alapján úgy fogalmaznám meg ezt a mondatot, hogy azért vagyunk ebben a világban,
hogy Krisztusban már most otthon legyünk benne. És hogyha Krisztusban vagyok, akkor otthonra lelek, otthonossá tudom tenni azt a helyet, azt a körzetet, ahol éppenséggel, ahova az Úristen vezet, ahol éppenséggel vagyok. És miért mondom ezt? Mert a gyakori tapasztalatom, nem csak másoknál, hanem nálam is, hogy függetlenül attól, hogy most éppenséggel váltottam helyet szabad akaratból, vagy éppenséggel mennem kellett, volt olyan teher, csomag, amit éppenséggel cipeltem magammal, és ez éppenséggel nem volt valami pozitív. Tehát mondjuk egy panaszkodás vagy nyavajgás, tehát most függetlenül attól, hogy milyen helyre kerültem, azt úgy vittem magammal. Tehát egyfajta elégedetlenséget, vagy stb., hogy ez nem stimmel, ezt nem így képzeltem el, meg stb. És akkor én is úgy le kellett csillapodjak, és hogy igenis meglássam és értékeljem azt, hogy ember, hát nézd meg, hogy mennyi mindened van, hogy hasonlítsd össze, ha már össze akarod hasonlítani. Jó, mindig lesz olyan, hogy mérlegeljük, és a mérlegnek a serpenyője egyik vagy másik irányba dől, hogy mi az, ami negatív volt itt, és pozitív ott, vagy fordítva. De ha az Úristen igéje nem ad nekünk egyfajta megelégedettséget, ha megtanuljunk hálát adni, akkor szerintem teljesen mindegy, hogy hova kerülünk, teljesen mindegy, hogy milyen anyagi szintet értünk el, mennyire tudtuk otthonossá, kényelmessé tenni a lakásunkat. Na, ez még egy érdekes dolog szerintem, hogy lehet, hogy lakásunk van, de az még nem jelenti azt, hogy az otthonná válik. És most mondanám azt, hogy egyedülállóként, mert szokták mondani azt, hogy ha már van egy házaspár, vagy család, az már egy otthon. Én is azt mondom. De én egyedülállóként is azt mondom, hogy otthon tudom érezni magamat a lakásomban, főként most, Hallgattadban, te jártál nálam, tehát úgy, ahogy egy legénylakást egyedül vagy némi segítséggel igyekeztem otthonossá tenni. És persze nekem is ott van az erdélyi szobám, az erdélyi bútor, ami ein Stück Heimat für mich. Na, eleget beszéltem, és köszönöm, hogy meghallgattátok ezeket a gondolatokat, és